Coverson. Gecibe a filmekben általában hátulról kapják el a szereplőket. És mindig én megyek hátul. Hát igen, ez kicsit rombosabb és sötéten. Mi a te is eszed? Pince? Non mi va, cosa che fa? Perché te avevi parlato? Che si scrive dato storage alla fonda? Most laknál vissza. De az bekúkucskáltam amúgy. Visszamósi. Na? Én már van elban? Jössz? Aki megy, az után megyek. Jó, van, akkor gyere. Hát akkor megyek én. Akkor én sem mondom el. Csak itt hiába videózok, itt szarsan. Szóval vagy? Takarodjál. Jó, de fogni. Csak azt mondja, a kamera nem látszik sem. Na, éppen valami facsóra. Geci, ilyen második warehouse bunker. Az meg azt hittem, hogy egy ajtó van. Cool, de én is elhittem, hogy ajtó van. Menjünk fel. Ott nincs semmi. Leültem szövegét, tudod. Ja, hát meg. Annyi. Menjen le. De ne begy fel, még van szoba. Geci, az ott mi a fasz? Ebben van a lovaföld, hogy mi a fak? Nem, ez a deszka. Menjünk. Mindegy, hiszem egy attól. Én tettem, olyan múzeum van csinálva. Ne tudjátok kaját. Micsoda? Az ki lehet menni, bazd meg. Akkor lyuk van a falon. Bazd meg. Nem térünk túl, hát Itt se jutok rá? csak a már nincs ott van, lent egy ilyen valami. Anyád. Ja, ez nem még. De kurva minden, most ilyen lépcső lenne lefele. Hülye, azon nem mennék le. Még zseblámpával se. Ez mi a? Ez se a szar se. Az. Még van szabad. Ouch. Mi látunk mi? Geci, beleterek. Anyám. Gyere már vissza. Én nem mentem, megkeresik a barátunkat.
Nem áll! Hallod? Suba! Jó, bazdmeg, akkor maradj itt egyébként. Na, még itt egy pár lesz körül. Én köcsög volt. Tudod, a telefonom többet. Várjában meg nem tudom, a most. Åh, jag tror som en väntar på. Kurva Isten, basszom meg. Basszolj meg. Sokat csináltál! Basz meg! Már biztos, hogy kimegyek! Hallottam. Menjünk már vissza, majd egy emelettel feljön. Na, menjünk. Hívja akkor. Sanyi, gyere már! Hallod? Suba ott fekszik, gyere már, bazdmeg! Segítsen már! Hallod? Sanyi! Ja, ott fekszem egyedül, gyere már! Aki maradt? Kintről videózom, bazd meg a házat. Meg. De akkor fenn. Látják, hölgyeim és uraim, ilyen kicsi a hely. Menjél már! Menjél már! Olyan faszomban meg. Simán parkúros vagy. Menjél akkor te. Figyelj! Nem mutass egy profilos keret. Jó. Na! Azt lekapod! Ugye, hogy nem tudsz átmenni? De puszi! Gyere át! Annyi baj legyen. Az a lényeg, hogy lejöjjek rendőre. Nem is figyeltem, azt már ki van nyomva régen a kamera. Na. Ó, geci formálba, de rohadt nehéz felmenni.
Milyen nyomorék hangot? Na valaki olyan volt, hogy meglátott volna. Biztos, én akkor még kint voltam. Geci, mekkora terem van itt. Láttam. Dehogy mentem. Honnan tudja. Kérdezd meg. Mi a fasz ez a betontömb? Megy. Beülszi, mi passzok be? Van befőtt a megy. Ja? Hát másszál fel. Hát, nálunk szerint igen. Nagyon kar. Hát mi az a kis betontömb rákötve? Miért ne dobnák? Ne lábazd meg az ulajukkal. Ugye kinyívják a rendőreket, bazd meg a rongát. Most lett már. Bazd meg. Ne lábazd meg. Csak mit lábazd? Ne legyek ki. Tényleg az lábazd meg. Mindig volt ki, de megnézem, hogy milyen még. A volt ki fogod dobni. Milyen vagy? Ki dobja? Ne nyomorítoskodj, ne. Nem áll, bazd meg. Mi dobd? Mi a fasz? Nyomorult. Nem, mi ez az van? Ups. Geci, itt milyen por van úgy? Micsoda? Itt milyen por van már, Geci? Jó. Gondolom, minden simán neki mernék. Egy pérre fog már meg. Neki mernék ugrani a lépcsőnek. Egy hülye. Szevasz, Sanyi! Szevasz! Jó a zene! Jó a zene! Valami zenét hallgat. Tudod, ez kezdte az előbb. Is álltam. Nem. Az előbb bebaszta valaki az ajtót, most nem hazudok. Oké, voltam. Hát azért mondom, bazd, hogy hallottad? Akkor én kamerázzak? Hallottam. Nem, csak nekünk jobban nem kamerázzak. Nagyon kösz. Hát, bazd meg. Azt fordíts már meg. Azt. Az milyen fasz? Az ami kép? Nem. Mondja. Az ilyen fakírnak ilyen ágy. Csapja. Nem, az ilyen cigányok. Tudod, ez a pozina zsigolós. De virálni ketteség, ugye? Megyek itt. Majd jobbozom. Várjál, és ki lehet menni, nem? De, majd nagytok. Nem. De. Szégyegnél, család. Már kicsit kitapos, nem? Akkor menj előre. Inkább körül megyek. Nem kockáztatom.
Hát miért ne? Ha? Geci, a harmadik szinten lépcsőben meg ilyen por van. És olyan sivatag, Geci. Láthatod volna a ruhástartót. Meg a zöld labor. Meg a zöld drap. Mi? Ah, posol. Ja, persze. Még bosszásnál is rossz kifogás. De amúgy nem tudom, hogy meg a videóban megy. Ha mindegy. I don't know. Nem tudom, hámézom. I don't know. Hogy fekszik? Az nem fekszik valaki? Minden olyan. Az kabá. Nem? Akkor. Na, mint a másik rózsaszín? Aha. Köszönöm, a 18 perce megy a videó. Hát nézd már. Ról. Na, itt az már vág képed. Ezt láttam még régen. Ja. Itt azt mondja arra, hogy fordítsam meg. Figyelj, morsod meg, majd érdekel. Hozzad rám van egy ötletet. Át kéne menni a másikba. Úgyhogy ne vigyek. Várjál, ki lehet menni. Várjál, az a másik pince. Az a másik pince. Itt van ajtó, gyerek. Úgy ezek ki nem jó bajban, meg laknak. Köszi nagyon. Lesz olyan pince, mint a másik. Itt nincs kibaszva a fal. Mi az a pince még rosszabb. Én az arany nem megy. Csak is a hátulja. Jöjj, gyere! Nézzük valami ajtó. Onnan. Valami ajtó, így irányba megy.
Nem veszem úgy észre, mert lefelé néz. Lefelé néz, nem veszem úgy észre. Az ablakból robbant meg. És akkor elmegyünk, azt lekamerázunk. Vigyázjuk! Bazd meg a második épületben se volt senki, de az már sokkal helyt volt szedve. Ja. Jobban szedve. Hallod? Hallod? Másik épületet szakjában meg. Másik és ott vannak ilyen geszinok csőröggesek. Jól megszedve mindent. Jó között lettem. Saját jól összebasztom, nem tenni. Jó. Tart már le? Idő? Mennyi az idő? Ott van nála. Na, jó kamera. 2 óra 14. 717. Ja, geci az. Mi? Mi? Az a szar az ablakba. Én azt hiszem, bazd meg én is, hogy ki a faszom basztad, azt ki bazd meg. Te néztük, én nem látod, hogy kiraktak. Tökre, ja. Ilyen nyomorék. Bazd pedig végig néztük az egész épületet, nem volt bent egy gyűjtko se. Még fasz raktak ki, bazd meg. De mi? Azt a Azt a szart ott, az ablakba, balra. Ki a faszom Másodikon, rakta ki? első. Bazd meg itt figyelsz, nem láttad, hogy kiraktak ki. Hol? Nem látom. Ó, Van a fenned videó, tényleg? bazd meg. Takarodj már. Lól! Lól! Hol másik Lól! videótól jöttünk. Valaki levette. Lól! Takarodj. Takarodj! Te is. Ne feledésd a kamerába, bazd Mi, hogy meg. mi a másik épületből jöttünk ki? Takarodj! Én megyek a másikba, bazd meg. Nem, jó, azt mondom, bazd meg. Takarodj már. Mi volt az a kép, Geci? Tudja a faszom, ami csöves szórakozik. Ne feste onnan már meg. De ezt a passatok, Geci. Hát pedig nem szokhatunk, bazd meg, mi se tudjuk, hogy a faszomra ebből az épületből jövünk. Ufó! Itt a csöves. Nem tudjátok oda, mi? A fasz, mi ebből az épületből jöttünk. Én ha tudok, akkor kérdezni a Csubát is, bazd meg. Vagy nem kiraktátok? Nem, mi rakjuk ki, bazd meg. Milyen faszomba tűntél? Most végzék. Nem tudok, bazd meg, meg. Hey! Oké. Jól kell, jó lesz. Ami nem tud, majd is adtam tőle. De nem tudom, mi vegász. És tud vágni. De nem túl nagy. Akkor jó. Tegyük ilyen funkfokos videót, láttam. Nem, megyünk fel.
Isten, mert nem tudom, hogy semmi látni. Jó, hogy kirakjuk ki. Én mészél. Én menjek át, basz meg. Most mi van? De akarod? Mi fosó? Most fújt a levélyen, tudom. Azt mondja, szar vagy akkor messze. Menjünk mind a ketten. Miért? Azt basz fel, hogy mi körbe menjünk, Sanyi egyáltalán nem lát. Már itt látom, ezt a üvegcsillag. Bazd meg van, de nem tudok síkni. Egy üvegcsillag van. De az volt az. Lehet, mindegyik a tankság. Buszik vagyunk egyszer. Aztán beszéljük, hogy valaki elkezdett valamit dobálni, meg ilyesmi. Hogy azért futottunk kifele az épületből, futunk meg kifele az épületből, most hozzá rohanunk ebből, amikor felrakjuk majd a képet. Hát hol akarsz? Gyere már, bazd meg! Fasz csináltál? Csak jött. Anyám! Gyere már! Tudod, mit kéne? Üvöltözni jobbra-balra. Mi? Üvöltözni jobbra-balra, és annyit halára így szerénből, csak úgy eltűntünk. Az rendeleg brutálisan. Szarja le! Az a baj, hogy nem tudom, hogy itt meglát, vagy nem. Nem, nagyon kint van, nem lát minket. Hé, gyere már! Suba! Valaki! Várj, gyorsan már! Gyere már ide, bazd meg valaki! Pofázott. Nem te magyaráztál? Az előbb igen, de onnan kint hallottam valamit. Takarodj anyát! Pussz meg, mondom, hogy a szél fújtad, hogy te puszikó! Takarodjál! Azt a kurva Sanyi már szóltam meg! Ez a fasz volt! Minden ajtóban volt zárva! Jó geci volt ez! Leállítsam! Megyünk!
Jó.